A dísztárgykészítés szerteágazó tevékenység. Ide tartozik például a kötés, a foltvarrás, a babakészítés, a gyöngyfűzés. De a hajdani népi tevékenységek is mára-már a dísztárgykészítést szolgálják. Ilyen többek között a kosárfonás, a pásztorfaragás, a tojásfestés, a népi hímzés és a korongozás. Anyaga szerint a dísztárgy készülhet fából, vesszőből, agyagból, textilből, szalmából, csuhéból, gyapjúból, bőrből, fémből, és még sorolhatnánk. De lássuk, mit is csinál a dísztárgykészítő. A dísztárgykészítő különféle alapanyagból, különféle technikákkal állítja elő termékeit a vevői igények szerint, akár megrendelések alapján is. Kézműves vásárokon, szezonális piacokon árusítja, vagy online hirdeti termékeit. Dolgozhat kézműipari vállalkozás alkalmazottjaként is. Először felméri a piacot, kigondolja, melyek a kelendő dísztárgyak. Egyeztet a megrendelőivel, megegyeznek az elkészítendő termék jellemzőiről. Ezt követően megtervezi a dísztárgyat, felbecsüli az előállítás költségeit és időigényét. Utána kiválasztja a szükséges alapanyagokat, eszközöket és megvásárolja, megrendeli azokat. Aztán jöhet a dísztárgykészítés. Faragás, varrás, barkácsolás, festés. Minden szakember más-más csinál. Az elkészült munkát csomagolja és elszállítatja a megrendelőnek, vagy maga viszi vásárra, illetve bocsátja áruba az interneten. Munkájához tartozik még az is, hogy kapcsolatot ápol a megrendelőkkel, a beszállítókkal, a könyvelőjével és az illetékes hatóságokkal. Ha alkalmazottként dolgozik, akkor a közvetlen főnökével, a munkatársaival. Ezt a szakmát tulajdonképpen anyukám találta ki. Nagyon sokat rajzoltam, festettem még általános iskolában, és ő mondta, hogy hát ez pont így testhez áll. A szépsége az tulajdonképpen, hogy az elejétől a végéig mit csináljuk meg ezeket a dolgokat. Tehát ebben benne van a kreativitásunktól kezdve minden. Megmondják, hogy mit szeretnének. És akkor én kitalálom ezt a dolgot. Tulajdonképpen utána én ezt magamba megtervezem, lerajzolom, és akkor a színeket, mindent, ezt így megpróbálom így már magamba elképzelni, és akkor ezt én át tudom vinni a tárgyakra. Mindennek van nehézsége tulajdonképpen, amíg az ember bele nem jön. Ezeket ki lehet küszöbölni, a nehézségeket tulajdonképpen tanulással, gyakorlással. Nagyon sokféle eszközzel dolgozhat, attól függően, hogy milyen tárgyat készít. A tervezéshez használhat számítógépet, a különböző munkafolyamatokhoz vágóeszközöket, kést, snitzert, ollót, az összeszereléshez fogót, ragasztópisztolyt, kalapácsot, tűzőgépet. Dolgozhat akár gépekkel, szerszámokkal is, ilyenkor nagy gondot fordít szerszámai karbantartására is. Élezi, takarítja, ha kell, javítja azokat. Rengeteg eszközt használunk, ami a segítségünkre van. Tulajdonképpen, amit kiválasztottam, az az ecset. Ezret használunk, de tulajdonképpen ezt úgy kaptam az egyik volt munkatársamtól, aki elment nyugdíjba. Ezt a rajztollat, ezt pedig, hát nem is tudom, amikor még tanuló voltam, még onnan hoztam magammal, de a mai napig is ugye használom. Nagyon sokféle dologhoz fel tudom használni. Tevékenysége akkor sikeres, ha a vevők igényeinek megfelelő dísztárgyakat állít elő olyan áron, amit haszonnal el tud adni. Ehhez a szakmai ismeretek mellett szüksége van kreativitásra, az ötletes, egyedi munkák készítéséhez, kézügyességre és kitartásra, mert a munka aprólékos és sok időt vehet igénybe. Általában egyedül dolgozik, ami nagyfokú önállóságot igényel. Ha egyéni vállalkozóként működik, fontos a vállalkozói kompetencia is, hogy hatékonyan gazdálkodjon, nyereségesen működjön. Ehhez a szakmához többféle dolog kell. Egyrészt emberi tulajdonságokban türelem, precíziós képesség, ugye még kevés embernek adatik meg. A másik dolog a rendkívüli kézügyesség. Tehát ez elengedhetetlen ebbe a szakmába, és a kettő együtt, ugye ez adja meg azt, hogy tényleg az ember a keze közül olyan munkákat tud kiadni, amik a világ bármely részén megállják a helyüket.
A dísztárgykészítő leginkább a műhelyében tevékenykedik. Ha a termékeit ő maga értékesíti, gyakran vásárokon, rendezvényeken is megfordul. Általában napi 8-10 órát dolgozik, de lehet részmunkaidős is. A határidők szorításában és a vásárokon való árusítás miatt előfordulhat hétvégi munkavégzés. A dísztárgykészítő könnyű fizikai munkát végez. Pszichikai nehézséget jelenthet a stressz vagy a feszített munkatempó. Baleseti veszélyforrások a különböző gépek. A szerszámok óvatlan használata kézsérüléshez vezethet. A különböző festékek, ragasztók allergiát okozhatnak. A csiszoláskor keletkező por a légutakat károsíthatja. Az egészségügyi követelmények a munka jellegéből, illetve az anyaghasználatból következnek. Szükséges a jólátás, térlátás, színlátás, az épp végtagok a szerszámok kezeléséhez, és a pontos tapintás az aprólékos manuális feladatok elvégzéséhez. Fontos, hogy ne legyen érzékeny a porra és a kémiai anyagokra. Hallás, látás és mozgássérültek számára is lehetséges bizonyos tevékenységek elvégzése. Ami nekem nagyon fontos mérföldkő volt, amikor áttörést kezdtem el csinálni, igazából ebben éltem ki tulajdonképpen a művészi ambícióimat. A legnagyobb sikeremnek az iszlám országokba való termékek, Angliába való termékek gyártását tartom, és azt, hogy a visszajelzések is azt igazolták, hogy nagyon meg voltak vele elégedve. Ajánlott, hogy a leendő dísztárgykészítő otthonosan mozogjon a vizuális kultúra, a művészetek és a technika területén. A munkakör betöltéséhez a népi kézműves szakképesítés szükséges. A tanulás megkezdésének feltétele az alapfokú iskolai végzettség, tehát az általános iskola 8 osztályának elvégzése, és meg kell felelni az egészségügyi alkalmassági követelményeknek is. A végzettség szakiskolában és iskolarendszeren kívüli felnőtt képzésben is megszerezhető. Az oktatás 70%-a gyakorlat. A végzettség birtokában sok munkakör ellátható a tanult szakiránytól függően, például a csipkekészítő, a faműves, fajátékkészítő vagy a szőnyegszövő. Az érettségi megszerzése után lehetőség van a népi játék és kismesterségek oktatója szakképesítés ráépülés elvégzésére. Akik a felsőoktatásban szeretnének tovább tanulni, azok számára a művészeti egyetemek nyújtanak lehetőséget. A dísztárgykészítő havi bruttó keresete 120 és 140 ezer forint között mozog, szakmai tapasztalattól és attól függően, hogy az ország melyik részén önállóan vagy alkalmazottként dolgozik-e. Vállalkozóként a kereset ettől jelentősen eltérhet. Előnyt jelent, ha a széles kapcsolati hálóval rendelkezik a szakember. Ezt a szakmát azoknak ajánlom, akiknek a türelmük igencsak magas fokon van, kézügyességük szintén, és a művészi ambícióik is magasak. A foglalkozásról további részletek találhatók a Nemzeti Pályaorientációs portálon. Készült az Európai Unió támogatásával a Nemzetgazdasági Minisztérium megbízásából.